Ez teljesen alaptalan és téves információ, amelyet a rendelőintézet vezetősége is cáfol. A félreértésre az adhatott okot, hogy július 1-jével a misek belgyógyászati részlegén megszűnik az aktív ellátás, és csak a krónikus ágyak maradnak meg a kórházban. Ez a változás azonban nincs hatással a rendelőintézet működésére, az a jövőben is tovább működik, illetve az egészségügyi intézmény vezetősége jelenleg is azon dolgozik, hogy tovább bővüljön az ellátás. Ennek a fejlesztő munkának az egyik része például az, hogy a Városi Rendelőintézet a napokban pályázatot nyújtott be egy egészségfejlesztési iroda kialakítására. Próbálunk az egészségnevelés, egészségfejlesztésen megelőzését, az a betegségek megelőzésével foglalkozni, és ez egy jó lehetőség ez a pályázat, amit most kiírtak. Ez tulajdonképpen az egészségfejlesztési iroda, ez egy olyan iroda, amiben egészségügyi szakemberek dolgoznak, és összehangolják a kistérségbe az egészség megelőző, egészségfejlesztő szakembereknek a munkáját. Mit jelent ez? Például szűréseket csinál, vagy háziorvosoknál tájékoztató anyagokat rak ki, ahol megtudják a páciensek, vagy a még nem betegek, egészséges emberek, hogy milyen formában, hol lesznek szűrővizsgálatok, akkor ha a szűrővizsgálaton valakit kiszűr ez az egészségfejlesztési iroda munkatársai, vagy az általa szervezett egészségnapon valakit kiszűrnek, akkor tudja pontosan milyen szakrendelésre kell mennie, mit kell, hogy megtegyen, például táplálkozási tanácsokat fognak adni. Az ügyében például, hogy valakit kiszűrnek, hogy esetleg cukorbeteg, de még nem olyan stádiumban, akkor milyen táplálkozási szokásokat kell, hogy fölvegyen, hogy gyógyszer nélkül meggyógyulhasson. Ez egy nagyon jó kezdeményezés, mert ugye sokszor az egészségpolitika mindig kicsit ockodik a megelőzéstől, hogy az pénzbe kerül, és úgy, olyan látványos eredménye úgymond nincs. Pedig kiszámolták, hogy az egészség megőrzésnek, az egészségnevelésnek, a prevenciónak, az elsődleges megelőzésnek lehet, hogy most úgymond pénzt von el a gyógyítástól, az érzet keletkezhet az egészségpolitikában, de hosszú távon jóval, de jóval jobban megéri bármilyen egészségügyi próbálkozásnak. És ebbe szeretnénk részt venni, hát reméljük, hogy sikerül a pályázatban nyernünk, mert ugye mi próbálkozunk, nagyon reméljük, hogy elnyerjük, és reméljük, hogy tudjuk működtetni az egészségfejlesztési irodát, és tényleg a betegségeket meg tudjuk előzni, hogy a betegségeket korai stádiumban ki tudjuk deríteni ezekkel a szűrésekkel, egészségtudatos magatartásra tudjuk nevelni a közösséget itt Mezőkövesden és a kistérségben. Ha a benyújtás alatt lévő projekt sikeres, nyertes lesz, akkor mintegy 124 millió forintot fordíthat a rendelőintézet a prevencióra, az egészségfejlesztési iroda működtetésére, valamint ehhez kapcsolódó különböző programokra.